Ma a Göteborgi Könyvtárnak 2014-ben vásárolt könyvekről fogok beszélni, illetve azokról a könyvekről, amiket a magyar kiadóktól kaptunk ajándékba. Ezúton is szeretnék köszönetet mondani a kiadóknak, akik lehetővé teszik, hogy a göteborgi gyerekek magyar könyveket olvassanak. A következő kiadóktól kaptunk ajándékba könyveket tavaly. A Cercabella kiadó, a Cimota kiadó, a Manum könyvek kiadó, a Móra kiadó, valamint a Book könyvektől kaptunk szakácskönyveket. Ezeket a könyveket, amiket ma bemutatok, meg lehet majd nézni február 28-án a Baka könyvtárba, a Selma Lagerlöf téren, ahol délután kiállítjuk az új könyveket, és ott is beszélek majd róluk. Tavaly elég kevés könyvet vettünk a legkisebbeknek, ezért ebben az évben főleg rájuk koncentráltunk. A Bogyó és Babóca sorozatot senkinek se kell bemutatni, ezek közül vettünk néhányat. Tudom, hogy sokaknak otthon is megvan, de hogyha szeretnének újabbakat is kölcsönözni, akkor el lehet jönni a könyvtárba. Göteborgban 20 könyvtár van, és ezek együtt működnek. Ha a könyvet valaki kikölcsönzi, ez az egyik könyvtárban és egy másikban adja vissza, akkor abban a könyvtárban marad. Ezért célszerű a könyveket a Magyar Könyvek Göteborgban blogon keresztül megrendelni abba a könyvtárba, ahol kölcsönözni szeretnénk. Nézzük csak, ilyen könyvek is vannak. Bogyó és Babóca ünnepel, Bogyó és Babóca kertészkedik, Bogyó és Babóca az óvodában, Bogyó és Babóca rajzol. Áprilisban a Göteborgi Magyar Hét keretében Bartos Erika Göteborgba látogat, tehát lehet majd vele találkozni. Marék Veronika könyveit sem kell senkinek se bemutatni, hiszen ezeket a könyveket még én is olvastam a 70-es években, amikor iskolába jártam. Ezeket kisgyerekeknek is lehet olvasni, de ugyanúgy jó kezdő olvasóknak is, mert kevés bennük a szöveg, és semmit sem vesztettek frissességükből. Boripon és Anni Panni, Boripon kirándul, Boripon autózik, Boripon beteg, Boripon születésnapja, Boripon és Lufi, aztán van még Anni Panni mesélj nekem, Jó éjszakát Anni Panni, és Marék Veronikától még olvasható a Kockásfülű nyúlból is egy könyv. A svéd könyvtárosok, gyerekkönyvtárosok feladatuknak tartják, hogy olyan könyveket is vásároljanak a könyvtáruknak, amiket az olvasók nehezen találnak meg a könyvesboltokban. Ezért válogatok én is olyan könyveket, amiket talán nehezebb megtalálni a könyvesboltban, de érdemes a könyvtárban böngészni és rátalálni egy-egy kincsre. Olyanra, mint például Philip Weichtertől az Én című könyv, ami egy kis mackóról szól, arról, hogy ez a mackó mit tud csinálni, arról, hogy vannak boldog napok, de lehetnek szomorú napok is, és ha szomorú napok következnek, akkor nagyon jó, ha van egy barát. Bumburiból már 2 kötet is található a könyvtárban, de most pedig olvasható az újabb, Bumburi és a születésnap, és Bumburi és a papagáj. Axel Scheffler kiváló sorozata végre megjelent magyarul is, akik a göteborgi könyvtárakban svéd gyerekkönyveket is kölcsönöznek, már találkozhattak velük. Ezeket is a legkisebbeknek ajánlom. Amikor óvónőkkel találkozok gyerekkönyvtárosként, akkor sokszor kérnek olyan könyveket, amelyek arról szólnak,
hogy legyünk kedvesek egymáshoz. Ebben a sorozatban valóban találunk olyan könyveket, amikor ugye összeveszünk, de aztán meg ki is békülünk. Pip és Polly, a kis tócsa. Ez a könyv ugye arról szól, hogy néha baleset történik, és megesik, hogy ha nem figyelünk oda, akkor lehet, hogy nem érjük el már a WC-t. Pip és Polly, a szuperroller. Ez a könyv arról szól, hogy azért, ha van egy rollerünk, akkor azt talán lehet, hogy nem akarjuk kölcsönadni a barátunknak. Pip és Polly, a piros lufi, és Pip és Polly urá havazik. Itt most szerencsém van bemutatni egy francia sorozatot is, mert azért olyan sok francia sorozat nincs sem Svédországban, sem Magyarországon. Ezért nagyon örvendetes, hogy van kiadó, amelyik más nyelvekből is fordít, nem csak angolból. És amit ez a kiadó tesz, ugye a francia szerzők neve nem annyira ismert, mint a fordítójé. A fordító neve jóval nagyobb betűkkel van, és pirossal is. Lackfi János fordította. Mindenképpen ajánlom. Emil láthatatlan, egy kicsit engem a Császár új ruhájára emlékeztet ez a könyv. Ugyanis Emil levetkőzik, és azt hiszi, hogy ő láthatatlan, de talán mégsem így van. Ebben a sorozatban megvettük még az Emil De nevét szeretne című könyvet is. Aztán egy új képeskönyv, ami kemény lapú, nem is tudom már, hogy hívják magyarul. Szása, a szibériai kis tigris. Ez egy nagyon aranyos kis könyv, egy kis tigrisről, amelyik azt álmodja, hogy elveszti a csíkjait. Berg Judit új sorozatot indított, és nagy örömmel fedeztem fel, hogy most már van magyar sorozat is, Bosnyák Viki sorozatán kívül, a kezdőolvasóknak. Ennek az a címe, hogy a tökmagok a tűzhányon. Aztán egy könyv a Lélektüki sorozatban, hogyan élheted túl, ha nincs internet. Hát azt hiszem, hogy ezt elég nehéz túlélni, még nekem is. A Már tudok olvasni sorozatban Balázs Ágnestől egy nagyon kedves történet, aminek a címe a Tésztapacsni. Ez a történet karácsonykor játszódik, de máskor is lehet olvasni. Egy gyönyörű kiállítású könyv, a világ legrövidebb meséi, Éjas Tamástól és Lackfi Jánostól. Ebben tényleg nagyon rövid mesék vannak, néhány mondat csak, és gyönyörű illusztrációk hozzájuk. A Négyszögletű kerekerdő, Lázár Ervintől, Bigfi Buk Ferenc. Kellemes meglepetés volt számomra a Rém a szobádban. Ez egy elég újszerű könyvnek számít Magyarországon, azt hiszem. Nem csak amiatt, hogy rémes mesék nem nagyon voltak eddig, ellentétben Svédországgal, ahol már a legkisebbeket is szellemes könyveket olvasnak a legkisebbeknek is. A Rém a szobádban célja, hogy a gyerekek ne féljenek többé azoktól a félt lényektől, amelyek az ágy alatt lapulnak. Az illusztrációk pedig nekem nagyon-nagyon tetszenek. Hóvalancsától a Juhé szemüveges lettem. A szemüveg az talán gondot okoz gyerekeknek, amikor szemüveget kell hordani a kisgyerekeknek, bár nem tudom. De itt éppen erről van szó, mi történik, amikor egy kisgyerek szemüveget kap, és hogy miért van szükség szemüvegre. Dinoszaurusz rajongóknak egy új mese,
a Raptok mese. Azt hiszem, hogy ez nagyon népszerű lesz. És elfelejtettem közben mondani, hogy a Kolibri kiadótól, a Göteborgi könyvvásáron 2 táskakönyvet kaptunk, ezt is nagyon köszönjük. Varró Dánieltől, akinek a foga kijött. Varró Dániel rendkívül népszerű, és itt a legkisebbeknek szóló, vagy inkább a legkisebbek szüleinek szóló versei találhatók. Szegedi Katalintól a Palkó is olvasható most már a könyvtárban. Aztán itt van Szabó Attilától a Pocak mese. Ez arról szól, mi is történik oda bent a pocakban, mielőtt a gyerek megszületik. Akkor melyek szerintem azok a legszebb kiállítású könyvek, amikkel tavaly kapcsolatba kerültem? Az egyik az Egyszer volt. Ez egy meseantológia, Pavlovkin Boglárkának a rajzaival. És ahogy Boglárka egyszer mondta, meglátszik, hogyha az illusztrátor maga nem csak illusztrátor, hanem grafikus is, mert akkor nagyon szép könyvek születnek. És valóban ennek a könyvnek gyönyörűek az illusztrációi, és nagyon szép maga a petitípus is, és a grafika. Ebben ismert szerzők könyvmeséi vannak, például a Grimm testvérek, vagy Andersen meséi, és mai magyar írók meséi. A másik nagyon szép kiállítású könyv a Bibedombi Szörnyhatározó. Ez nagy meglepetés volt számomra ez a könyv, rendkívül humoros, és azt hiszem, hogy senki sem fog unatkozni, hogyha olvassa, és ha jól sejtem, itt is egy nagyon jó grafikussal dolgozhattak együtt, mert ez a könyv gyönyörű lett. Ráadásul nagyon humoros a hátlapon olvasható fiktív olvasói vélemény is. Nagyszerű olvasmány, egyszerűen szörnyű. Bitó Árpád, újságíró, blogger, Havária Presszó. Alig bírtam letenni, belecsimpaszkodott a kezembe, meg harapott is. Vérbíró Piroska, műsorvezető, TV3, könyves kikacsintó. Amióta Bibedombi Szörnyhatározót forgatom, 70%-kal kevesebbet duzzogok az óvónéni miatt, és megeszem a főtt húst megyszósszal. Mert hogy van ám ezeknél sokkal rosszabb is. Selyem Fanni nagycsoportos, a Varosi óvoda, Jele, Mazsola. És ami még nagyon érdekes ezzel a könyvvel, le lehet venni a borítóját, és ha a borítóját levesszük, és kihajtjuk, akkor itt van a valós város térképe, ahol a rémek élnek. Egyik kedvencem Kis Ottótól, Atti és a Holdvilág, és ezt a könyvet, ezt a mesét én már akkor olvastam, mielőtt képes könyv lett, és most már könyvformában is olvasható, nagyon szép illusztrációkkal. Ez egy olyan mesekönyv, ami mese ugyan, de a halálról is szól. A Fásli utcai állatkórház, ez egy új sorozat, nagyon humoros, egy állatkórházban játszódik. Aztán a Fásli utcai állatkórházból újabb esetek. Ezt is melegen ajánlom mindenkinek. Talán a legszebb könyv, amit tavaly vásároltam, az Pippo utazása. A Bolonyai Nemzetközi Könyvvásáron illusztrációs díjat nyert, első helyezést 2013-ban. Ezt a könyvet a Bolonyai Nemzetközi Könyvvásáron fedeztem fel márciusban, és amikor megláttam, hogy magyarul megjelent, akkor meg kellett vennem. Ebben a könyvben talán nem is a szöveg az, ami fontos, hanem a gyönyörű illusztrációk. Olyanoknak, akik autós meséket szeretnek. Itt van Winkler Roberttől Márton és Micike,
az autószerelő műhelyben. Egy kicsit azért meglepődtem, Aranyai András illusztrálta az autószerelő műhelyben. A falon egy meztelen nős plakát van, aztán azon gondolkodtam, hogy illik-e ez egy gyerekkönyvbe, de azt hiszem, hogy igen, hiszen a gyerekek láthatják, akik autószerelő műhelybe járnak. Aztán a Márton és Micike sorozatból még egy, a tűzoltóknál, és itt van M. Kácsor Zoltántól a Garázsbagár, az óvoda kerül úthenger, az egyes markoló, az ármányos bobkat és a taknyos traktor. A Rumini sorozatból egy újabb könyv, Rumini a fényvizeken. Humoros könyveket szerető alsó tagozatosoknak nagyon melegen ajánlom az Alsógatyás kapitány kalandjait, Dave Birkeitől. A Mondragon sorozat harmadik része, a Baobab-fa, ezt is nagyon melegen ajánlom kedves kezdő olvasóknak. Lozsi Angélától, Emilia és az angyal. Ez egy kislányról szól, akinek az őrangyala egy nem igazán megszokott angyal. Kamaszoknak most csak nagyon kevés könyvet tudok ajánlani, mert elég kevés van itthon. Nemere István nevét mindenki ismeri, azt hiszem. A Tilos az Ákönyvek kiadó Lidércfej nyomozó iroda címmel új sorozatot indított. Ennek a második része, a Sötét barlang kincse, ezt én még nem olvastam, viszont az első részt, aminek a címe a Nádas titka, azt igen, és az nekem nagyon tetszett. Cassandra Clare sorozata, a Vaspróba címe, ez körülbelül olyan, mint a Harry Potter. Harry Potter rajongók nem fognak csalódni. A Book kiadótól kaptunk ajándékba néhány szakácskönyvet, és vásároltunk is a könyvtárnak szakácskönyveket. Bereznai Tamástól a Főzni gyerekjáték című könyv ötleteket ad arra, hogy hogyan tegyük színesebbé a gyereksúrokat, vagy pedig hogyan tudjuk elérni, hogy a gyerekünk többfélét tegyen. Úgy gondolom ezen kívül, hogy az anyukák elég sokat főznek, hiszen a gyerekeknek változatos étrendet kell biztosítani, és ezekben a szakácskönyvekben, például a Mai Magyar Konyhában olyan recepteket is találhatunk, amelyeket lehet, hogy gyerekkorunkban ismertünk, de lehet, hogy elfelejtettük közben, és érdemes felelveníteni. Én így vagyok például a tojásos galuskával, salátával kitűnő. Aztán van egy Hungarian Cookbook, ebben is magyar receptek angol nyelven. Hát ha valaki svéd ismerőseinek magyar recepteket szeretne ajánlani. Nagy divat most a vegasztrománia. Tudom, hogy vannak olyan gyerekek is, akik nem esznek húst. Talán lehet érdekes recepteket találni, vagy ha olyan vendégünk érkezik, aki nem eszik húst, és vegán. Néhány gyerekkönyv, svéd gyerekkönyv, ami megjelent magyarul is. Most akkor elárulom, hogy ezeket én fordítom. A Lasse Maja nyomozó iroda sorozat nagyon népszerű Svédországban. Olyan gyerekeknek, akik most költöztek ide, és még csak most ismerkednek a svéd gyerekkönyvekkel, érdemes talán párhuzamosan olvasni svédül és magyarul is. Ebben a sorozatban van a mumia rejtély, a foci rejtély, a cirkusz rejtély, a gyémánt rejtély, a szálloda rejtély, és Rose Lagercrantz-tól megjelent az Én boldog életem. Ebből a sorozatból lesz több rész is. És ha már könyvekről beszélünk és gyerekkönyvekről, akkor a mi családunknak van egy kiadója, a Feliz Förlag,
mi magyar gyerekkönyveket jelentettünk meg svéd nyelven. Ha valakinek esetleg van svéd ismerőse, aki és szeretne ajándékozni a svédeknek magyar gyerekkönyvet svéd nyelven, akkor válogathat a könyveink közül, vagy ha egyszerűen csak a magyar kultúrát szeretné terjeszteni Svédországban. Az első könyvünk a Rapunzel volt, ezt követte Róka és Egér új otthont keres, Szegedi Katalintól a Lenka, ami svédül is megtalálható, és a Parkó, aztán a Maszat játszik sorozat, svédül a címe Simon Léker, és legutóbb Szegedi Katalintól a Drömcirkusz, vagyis Álomcirkusz jelent meg. 2015. szeptemberében a Göteborgi Könyvvásár vendége Magyarország lesz, ezért több magyar gyerekkönyvíróval is találkozhatnak a göteborgiak a könyvvásáron. Hogy kik lesznek ezek az írók, ez még titok, de időben kiderül. Mindenkinek kellemes olvasást!